Az RTT Records beosztottjainak életét is megkönnyíti. Tekintsük át, milyen eszközökkel segíti az RTT Records a mindennapos munkavégzést. A program elindítása és a bejelentkezés után az RTT Records nyitó oldalán azonnal megadhatjuk mai első projektünket. A projektváltás lapon látható, hogy az adott felhasználó milyen projekteken dolgozhat. A megjegyzésekben megadhatja, mely részfeladattal foglalkozik. Külön mérjük a munkával és külön a saját célokra fordított időt, így lesz az időelszámolás mindenkivel szemben igazságos. Bármikor visszatekinthetünk, mivel mennyi időt töltöttünk, megkönnyítve jövőbeli feladataink tervezését, ütemezését. Részletes lekérdezéseket kérhetünk személyekre vagy projektekre vonatkozóan jogosultságainktól függően. Így percre pontosan megtekinthető ki, mivel mennyit foglalkozott. A módosítási kérelem oldalon a programban nem rögzített munkaidő utólagos elfogadását kérhetünk. Itt rögzítheti tehát az irodán kívül eltöltött munkaidőt is, és javíthatja, ha véletlenül rossz projektet adott meg, esetleg elfelejtett időben projektet váltani. A projektváltás menü statisztikai áttekintésében pontosan követheti, mivel mennyi időt foglalkozott munkanapja során, és mennyi munkaideje van még hátra a megérdemelt pihenésig. Az egyéni beállításoknál módosíthatja jelszavát. Megadhat gyors billentyűket. Sőt, személyre szabhatja saját RTT Records fiókjának színvilágát is.